Sziasztok, üdvözlök mindenkit, ez itt a Hegyenvölgy Önkaland YouTube csatornája. A szokásostól valami vele eltérő tartalommal fogok most megint jelentkezni. Egy éve volt, egy kicsit több mint egy éve, hogy Laci barátommal az első prepperes videónkat itt megcsináltuk, és most a következő fázis következik, ott látjátok is már a jobb vállam alatt, miről lesz szó. Tehát ez egy menekülő táskás projekt lesz majd, és hát körülbelül nagyjából egymástól függetlenül, de mind a ketten összeállítottunk egy-egy ilyen bag-out baget. Én úgy neveztem ezt el, most próbálom szépen mondani, hogy a rövidtávú túlélési stratégiát elősegítő vagy támogató menekülő táska rendszer. Ez itt nálam arról szól, hogy egy 2-3 napot egy nem várt havária helyzetben ki lehessen húzni vele. Ez magában foglalja a mindennapi EDC dolgokat, egy-két ilyen kis túlélős kütyüt, gyakorlatilag a szállásrendszert, menedéket, illetve valamilyen szintű élelmiszert és vizet. Ezt majd úgyis megvéleményezi mindenki, mert ezek kedvelt videók szoktak lenni, és mindenkinek van róla véleménye. Ami meg tök jó, örülök neki, és légy szíves, kommenteljetek, majd iratkozzatok is fel, és minden egyéb, ami ezzel jár. Sose jut eszembe az összes ilyen YouTube-os marhaság. A kommenteket megköszönöm, mert azok támogatják a videót az algoritmuson keresztül. Szóval vissza a menekülő táskára, ez úgy néz ki, hogy nagyjából egymástól függetlenül alakult ez így ki bennünk, és nagyjából ugyanazt is hoztuk létre. Én gondolom Lacinak is volt köze a döntéséhez ennek az EU-s elvárásnak a polgárok felé, hogy egy 72 órás kajacsomagot állítsanak össze. Nincs szerves összefüggésben, de azért van köze egymáshoz a kettőnek. Fogunk egy kicsit erről is majd beszélgetni szerintem itt a menekülőtáskák bemutatása után. Csomó kis Alis és Temus szerzemény van benne, amik nagyon jó árértékarányúak, és nagyon könnyen és olcsón lehet hozzájuk jutni. És az a különbség most nagy vonalakban, hogy a Laci inkább Temus cuccokból táplálkozik, az enyém pedig AliExpress-es cuccokból, és akkor összehasonlítjuk a kettőnk táskáját, és nagyjából átbeszéljük, hogy mik a különbségek, milyen cucc kell még hozzá, amit esetleg kihagytunk egyikünk és másikunk szerint is. Gyertek és tartsatok velünk! Kívülről kezdeném akkor a dolgokat, amik így kívülről látok rajta lógni. Ezt már mutatom is. Nem szeretem az ilyen kívülről lógós dolgokat, de én most próbáltam ezt ilyen realisztikusra venni, és szerintem óhatatlan, hogy amikor az ember ezt összekapkodja otthon, hogyha olyan van, akkor úgyis föl fog rá függeszteni egy-két dolgot, mert minden nem fér bele. Papucs. Papucs azért kell, hogyha megfáradsz egy 30 km gyaloglás után, mondjuk egy ilyen menekülő helyzetben, akkor azért, mikor a menedékedet felállítod, akkor tök jó, hogyha van egy papucs, vagy esetleg egy menekült szálláson vagy, ahol tusolni kell. Ez a függőágynak a hevedere, arra is ki fogunk térni, hogy a függőágy egyáltalán miért van most velem. A következő az egy kis gyalásó, amit nem nagyon fogok részletezni, de a lényeg benne az, hogy ugye használható fűrészként és hát megkötésekkel fejszeként, de legjobb tudomása szerint viszont kisásóként, hogyha mondjuk körbe kell ásni a menedéket a víz ellen, vagy kakilni kell. Jut eszembe a kakáról, te is érzed itt a trágyaszagot, vagy valaki elvégezte a dolgát nemrég, vagy pedig trágyaszagot húz ide a szél, és a legyek se azért vannak, mert nem fürödtünk, vagy hogy büdösek vagyunk, hanem rengeteg ilyen kis légy van itt. Na, tovább. Van itt rajta, remélem látszik, egy ilyen molle rendszerű ilyen oldalzseb, vagy minek hívjuk, amit az Aliról rendeltem pár forintért. Ebbe van az egyik része az egészségügyi felszerelésnek. Te tudod, mi ez? Ez a Te tudod? vízben oldódó, úgymond. Igen. Hát hívjuk vízben oldódónak. A lényeg az neki, hogy ilyen kis tablettáknak kinéző dolgok, amikre ha csepegtetsz egy pici vizet, akkor rögtön egy ilyen kis törlőkendő lesz belőle, amivel meg lehet tisztálkodni. Komolyan elég hozzá egy
nem, a fél deci sok, egy pár csepp víz elég hozzá, akkor ilyen kis nedves törlőkendő lesz belőle. Nagyon jó cucc. Következő, ezt te segíts közben nekem, Laci, minek hívják, mert a nevét én elfelejtettem. Egy törésrögzítős. Igen, van ennek valami szép neve. Vagy splint. Splint, köszi, ez nem jutott eszembe. Ezt az ilyen harctéri ellátásban splintnek hívják. Nekem ez nagyon tetszett, simbe lehet vele rakni egészen egyszerűen kificamodott vagy eltört végtagokat, ujjat, csuklót, alkart, mondjuk ez a kisebbekre való, tehát lábra már nem igazán. Ez úgy néz ki, hogy így kitekeri az ember, akkor egy körülbelül ilyen hosszú cucc lesz belőle, és akkor ezt rá lehet így hajtogatni az alkarra. Biztos nagyon sokan ismerik. Ennyit a splintről. A következő, mindig megosztó dolog, soha nem használtam még, majd Laci már biztos tudja, én nem, ez inkább katonáknak szokás. Artériás vérzések elállítására teljesen jó dolog, törniketnek hívják, azt hiszem, hogy jó is mondtam? Igen. Rászorítja az ember a tépőzáras hevederrel, és akkor ezzel a kis tekertyűvel lehet rajta tekerni. És ugye nagyon fontos, ezt a mentős barátok, kollégák a múltkori videónál is megemlítették, amikor a Lacit mutogattuk, hogy itt ez az idő, ez azért van, hogy ráírjuk azt, hogy mikor tettük rá, és akkor néhány percenként egy kicsit lazítani kell, hogy ne hajjon el az a végtag addig, amíg rendes ellátáshoz nem jut az ember. Haladok a másik oldala felé, ugye a rádió. A rádió az azért így a mi felfogásunkban elég fontos dolog, ez egy Quansheng UVK6-os. Sok mindenféle dolgot lehet vele fogni, és csomósából lehet vele adni. Természetesen csak vészhelyzetben használjuk, és akkor is csak a megfelelő frekvenciákon. Következő, ez a jó kis Mora Robustom, amit ha lebírok innen szedni. Hát ezt nem fogom most részletezni, ez egy egyszerű és olcsó kés, rajta egy pici parakord, hogy vészhelyzetben, hogyha kell használni. Jön a következő oldal, táska. Ebben van benne az EÜ csomagom. Az egészségügyi csomagot azt most nem fogjuk nagyon kivesézni, csak egy pár mondatot fogok róla mondani. Pulzoximéter. Nem tudom, Laci, szerinted értelmes egy ilyen helyzetben, de is van, és néha használom. Teljesen jó, mert én a Covid-nál hallottam, hogy ez nem rossz, ha van az embernek, mert sokszor lehet úgy bajod a tüdőkapacitásodnak, hogy nem is tudod, hogy van, és akkor legalább értesülsz róla, hogy mondjuk kisebb a véroxigén szinted, és akkor tudod, hogy miért vagy rosszul, de ez lehet egy olyan körülmények között is, hogyha magasabb vidéken vagy, és nincs hozzászokva a szervezeted az átmeneti oxigénhiányhoz, vagy nagyobb erőkifejtések után. Én szeretem, ha vannak ilyen monitorkészülékek nálam. Füldugó, ez mondjuk ide nem kell, ez munkahely miatt van inkább. Kézfertőtlenítő, és akkor az összes többi személyes használatra fenntartott gyógyszer és dolog, ami mindenki, amire saját magának szüksége van. Tehát itt most van benne D-vitamintól kezdve fejfájás csillapító, gyulladás csökkentő, ilyen stressz, antistressz tabletta, meg hát egy pici Victorinox késecske. Jó, ezt nem fogom tovább besézni, ezt nagyjából mindenki tudja, hogy egy ilyen EDC EÜ csomagban kinek mire van szüksége, és mik a személyes preferenciái ez ügyben. 2 vészhelyzeti takaró, ez egy ilyen izofólia, hogyha az ember hipotermia állapotába kerülne, akkor beburkolózik, vagy beburkolja a társát, és akkor az a maradék testhője nem fog távozni. Ez hasonló, csak ez használható ilyen kisebb menedéknek is, hogyha jól tudom, 210x130-as egész korrektű dolog. Na ez volt ebbe a zsebbe, az alja. Ebbe benne van egy fél Nature Hike sátor. Narancssárga az a jókönnyű sátram, ezért nem úgy rakom fel a táska aljára, mert itt azért valamennyire számít, hogy rejtő színes legyen a táska az én gondolatom alapján. Ez egy nagyon egyszerű és nagyon vékony nyári dekatlonos hálózsák. Könnyű, azt hiszem, hogy 600 g, és pont tökéletes ilyen májustól októberig való táborozáshoz.
tehát azért túl tudsz vele élni akár egy 10 fokos éjszakát is, még a 15 is van ráírva. Ezt már többször tapasztaltam vele a bodzásforrásnál, és akkor itt van a sátor többi része benne. Ezt úgy csináltam, hogy a sátornak a külső rétegét nem raktam bele, mert az is narancssárga, így gyakorlatilag csak a szúnyoghálós belsejét használom, és egy kibuponyva van a táska aljában még hozzá, amit rá fogok borítani, hogyha oda jut a helyzet alkalomattán. Hibrid megoldás, ez meg a sátor alja neki. Nézzük először a felső kis zsebet. Egészen konkrétan nedves WC papír, hát egy egész csomaggal sem lenne ördögtől de most ez volt csak nálam, ezt mindenképpen viszek magammal, ha ilyenről van szó. Ez egy jó kis Fenix fejlámpa, azért ez mellett döntöttem, és nem a Nightcore HC65 mellett, mert azt jobban szeretem, de azért ez mellett döntöttem, mert ugye ez kivehető a tokjából, és használható felrakva akár a hátizsákpántra, vagy fémfelületre oda lehet mágnesezni. Ez volt a fejlámpa, ez egy AliExpressről rendelt kempinglámpa, én ezt nagyon szeretem, már a másodikat vagy a harmadikat rendelem. Ilyet láttam már? Még nem, de jónak tűnik. Az alján két fokozatú kis fény, ami egész korrekt ledes lámpa, utána van ez a fehér, aztán borostyánra vált, villogni fog a felvételen, de ez valójában nem villog, akkor itt a piros, és utána van piros villogó. Van egy Bluetooth hőmérő, ami túrázásra is szoktam vinni, ez nagyon jó, mert gyakorlatilag tárolja az adatokat, és a telefonnal összekapcsolva a saját kis alkalmazásában folyamatosan mutatja magát a tendenciát is, tehát a páratartalom meg a hőmérsékletnek a változásait is mutatja. És itt van benne egy powerbank, és ahhoz kettőféle kábel, van egy PD, aminek mind a két fele USB-C, meg egy sima USB-A, USB-C kábel. Most jön a külső nagyobb zseb, a kis kibus ilyen organizerem. Ebben van hát ez gyakorlatilag a tűzes, konyhás kis felszerelés szokott lenni ilyen kisebb túráknál. Ebben van egy EDC kés, egy folder gyakorlatilag. Csak szépen nyíljon már. Van benne ilyen gyufafejes égés segítő, indító valami, és hát egy ferrocélium rúd, vagy szikravetőnek is hívjuk ugye ezt magyarul. Szóval ezek vannak ebbe a táskába, és akkor még itt kapott helyet egy öngyújtó, és egy ilyen kis táborozós fogkrém és fogkefe is. Itt van egy ilyen kesztyű, mondanám, hogy taktikai kesztyű, de temus taktikai kesztyű, nem rossz egyébként, és egy kevés parakord, zsinór, és akkor még ezt megmutatom, mert ezt is direkt erre rendeltem a Temuról, illetve az AliExpressről. Ez egy ilyen hátul összekapcsolható és kényelmes maszk, aminek ilyen helyzetben szerintem azért lehet lehetőség vagy jelentősége, mert be kell esetleg menned elhagyatott házakba, vagy olyan helyre, ahol sok a por, vagy tudom én, állatürülék, galambszar, és ez nem egy vegyvédelmi maszk, viszont arra jó, hogy a port azt azért nem engedi teljesen a tüdődbe menni. Ideig egész hasonló a Eddig egész hasonló? felszerelésünk. Itt még van 2 ilyen dekatlonos karabiner, ami a dekás függőágyhoz volt, ez a függőágyhoz gyakorlatilag, meg hát a táskát felakasztani, vagy bármit függeszteni, kikötni. Ezt a Lacitól tudtam meg, hogy ezek olyanok ezek a táskák, hogy így ki lehet hajtani, mondjuk szerintem csak a nagy részét, de valóban, mert aljáig cipzáros, ha jól láttam. Na most jönnek az érdekesebb részek még. Ez egy ilyen intintörlőkendő, ami nem egyenlő a nedves WC papírral, ez tisztálkodni tökéletes. Zsebkendő, mindenkinél legyen elég zsebkendő mindig, abból több csomag is lehet. A nyáron, mert ugye azt nem mondtam az elején, hogy ez egy meleg időre, illetve nyári időszakra optimalizált ilyen menekülőtáska, szúnyogriasztó.
Ez így kétfunkciós lesz a palack, mert ugye a szúnyogriasztót, a termacelt is fogom tudni használni vele. Tudjátok, ez a lapkás kis szúnyogriasztó, majd ennek is megnézhetitek a linkjét. Én nagyon szeretem, nagyon sok dunai táborozásnál bizonyított, és akkor kicsi palack, amit viszont főzéshez is tudok használni, hogyha olyan van. Ez egy ilyen sporttörölköző. Alis vízszűrő. Ez gyakorlatilag a LiveStraw-val vagy valamelyik ilyennel megegyező nagyjából, ahogy eddig néztem. És 2 darab emere csomagom van most ebbe benne, ami az étkezési részt fogja szolgálni. Ez körülbelül, hogyha nagyon beosztom, akkor azért 2 napra 2 nekem elég lenne kis kiegészítésekkel, és majd mutatom a kis kiegészítéseket is. Így logikázok táplálkozás terén. Hallod, van itt köpőlégy, kislégy, bögöly, minden, amit akarsz. Jó van. Na, itt a nagy kihajtható rész akkor. Tényleg, de jó, ezt én magamtól nem vettem észre, hallod? Köszönöm, Laci. Na, ez egy ilyen ülőpárna, ami ugye nem kell csetelnem, hogy miért, bármikor is jól jön, most is ráülök. A kaja témához visszautalva, akkor itt van egy ilyen kis kiegészítés, tehát hogyha reggelire 2 darab zapkása, 2 darab ilyen kis instant leves, ez az ilyen cup soup, ez a bögrés leves, 2 forró csoki, és akkor ebből még raknék bele, de van egy szelet ilyen nápolyis csoki, meg egy ilyen flapjack, ez a zabos cucc, ami nagyon jó kiegészítő étkezésre. Következő téma, akkor látjátok, hogy nagyjából hogy áll itt a folyadék szükséglet. Azért kis fél literes flakonokba hoztam, vagy rakom bele a vizet, mert jobban szeparálható, mint a másfél literes, és utána a vízszűrésre is jobban használhatók a kiürült kis flakonok. Itt most az 50 forintos tételekkel nem foglalkozunk. Szóval úgy logikázok, hogy 4 darab ilyen fél literes, akkor megvan 2 liter víz, meg még hozzá, én ezt nagyon szeretem, ezeket az apentás ilyen elektrolitos folyadékokat. Ez szerintem egy ilyen helyzetben nagyon jó tud lenni nyáron. A környezetvédelem az veszélyhelyzetben vagy katasztrófa helyzetben is fontos, úgyhogy szemetes zsák. Egy váltás alsónemű, zokni és nadrág. Nyilván még ebbe belefér pár kiegészítő ruha, amit most nem raktam bele, például egy aláöltözet alváshoz esetleg, meg mondjuk még egy plusz póló és egy esőkabát, ez még simán elnyelni. És akkor azért nem akartam főzősrendszert rakni bele, de moráljavítás szempontjából jót tud tenni egy kávé vagy egy tea, és akkor azért hoztam egy ilyet, tehát ebbe van egy nagyon pici titán edény, ez azt hiszem a 4,5 decis, és abban pedig egy titán főzőfej, egy kis ilyen táborozós kanállal, ez összecsukóssal, amivel tudok vizet forralni, és akkor ebben pedig van egy csomó instant kávé, tea és teafilter, és ilyen cukorsztikkek, amiket mindig a kávézókból hozunk el kávézás után, illetve egy kicsi csésze, még egy műanyag csésze. Itt a kibuponyva, amit mondtam, amit a sátor szúnyoghálós része fölé függesztek, hogyha a menedéket akarom megcsinálni. Egy pici felfújós párna, mert a párna az nagyon fontos a megfelelő pihenés szempontjából. Rengetegszer próbáltam párna nélkül kínalvást csinálni, elcseszi az egész következő napodat. Ez egy felfújós derékaj, nem ecsetelem tovább. És akkor itt van a kis Sticky to the Moon, ilyen pocket hammock, vagy nem tudom minek nevezzem, ez a nagyon kicsi, legkisebb, de már értékeltő méretű függőágy, nagyon vékony anyag, nagyon pici, és akkor a hevedert, amit itt legelőször vettem ki a papuccsal, az ehhez van. Úgy logikáztam a menedék szempontjából, hogy mondjuk, ha egy ilyen helyzetben megállsz este, és felállítod a kis sátradat, vagy a menedékedet, az oké, de hogyha mondjuk meg kell ott pihenni, és nem akarsz lefeküdni az avarba, a hangyák közé, vagy valami, akkor egy ekkora függőágy szerintem bőven jó kompromisszum egy ilyen helyzetben, mert kirakod és alszol egy órát másfelet, és akkor mindjárt jobban megy utána. Na hát ennyi volt az én
menekülő táskám. Akkor most következik a Lacié. Egy kis szünet után csak most visszapakoljuk az enyémet, meg lehessegetjük magunkról a legyeket, és előkészítjük az asztalt az övének. Itt vagyunk kis pihenő után a Laci táskájával, illetve annyi, hogy az enyémből kimaradt az az acsi, amit félreraktam, hogy majd a végén mutatom meg. A légy még mindig rohadt sok, ezért vakaródzunk. Ezen gyorsan túl leszek, mert ezek fontos dolgok, ezek a legújabb Alis szerzeményeim, kivéve ezt vissza is rakom, ez egy kis dekatlonos ilyen hőmérő iránytű, ez most nem számít. Ezzel kezdem. Megvan mi ez? Megvan. El nem tudtam volna képzelni, mikor láttam, hogy mi ez. Jelzőtükör, ugye, hogyha csak egy tükröt így fogsz, és nincs benne egy luk, én így gondolkoztam, hogy ennek az a lényege, akkor ugye nehezebb odirányítani, ahova akarod, itt pedig be tudod nézni vele azt a tárgyat, amire akarsz villogni a nappal, és sokkal precízebben tudsz villogni. Körülbelül 600 forint, AliExpress, link a leírásba. Ez egy kis ilyen két szólamú, vagy két hüvelyű síp, ami rohadt hangosan szól. Itt van a kis távcső, amit még a Laci cuccából vettem múltkor, szintén AliExpress, körülbelül 1000 forint. Egész korrekt nagyítása van neki egyébként. Az van ráírva, hogy 1000x20 mm, de hát ez valami kamu nyilván, körülbelül 4-szeres nagyítást csinál. Pontosan ilyen felszerelésbe illik. Itt van a kis zsebláncfűrész, amit már láttatok videómban, most ezt nem szedem ki, nagyon korrektű, működő kis eszköz, jól lehet használni. És ez pedig ilyen perforált, túlélő lemezecskék, amikben van mondjuk horgászos, nyílhegyes, tehát tudsz vele horgokat kitörni belőle, nyílhegyet, mindenféle ilyen szigonyt, van egy kis konyhás rész villával, illetve van egy pici kis EDC késes része is neki. És biztos vagyok benne, hogy megvan az a helyzet, amikor éppen ilyenre van szüksége az embernek. Én ez biztos, hogy innentől kezdve berakom minden ilyen táskámba, mert körülbelül 10 deka az egész, és ekkora a kiterjedése, kétszer akkor mindegy bankkártya. Na, meg vagyunk az én cuccaimmal, és akkor most jön Laci táskája, szintén hasonló részletességgel, mint az enyém. A egy éve bemutatott EDC pakjait nem fogja részletesen újra bemutatni, hanem inkább az azóta szerzett dolgai kerülnek jobban bemutatásra. Laci. Köszönöm a szót. És akkor jöjjön elsősorban a táska, ami nagyjából megegyezik a Gáboréval. Annyi a különbség, hogy az övé az egy márkás Miltech táska, az enyém az egy Temus. Hogy ez is Temus, aha. Anyagában szerintem egész korrekt, hasonló, hát ez 1000D-nek írták, de lehet, hogy megvan 1000D is. Annyi, hogy maga a cipzárok lehetnek gyenge pontok az ilyen táskáknál, és ennél az a jó, hogy vannak ilyen tehermentesítő szalagok, vagy rögzítők, hevederek, igen, ezt a szót kerestem. Itt a tetején is ilyen jól össze... És így leveszi a cipzárról a feszítő erőt. Hogy a jó telepakolva a cipzár nem bántja annyira. Pont, és ne szakadjon szét. Aha. Kívülről ugye itt is megtalálható a rádió, egy elsősegélycsomag, és kezdjük fölülről. A felső részében van egy napszemüveg, egy szúnyogriasztó, zseblámpa. Termocell, csak a másik itt fajta. Itt is egy termocell, ez egy másik fajta.
most nem is ártott volna bekapcsolni, Nem. hát ha elmennek a legyek De a tőle. legyekre szerintem nem hat, csak a szúnyogokra, nem? Legyekre is hat? Még nem próbáltam. Én még ilyet nem is láttam, nekem tudjátok, az a nagyobb van, vagy nem nagyobb, mert ez a nagyobb, hanem azt hívják úgy, hogy backpacker, az, amit rögtön a palackra csavarozol, ennek viszont külön gázpalack, ilyen igen. patronja van, meg ugye a lapka az ugyanaz. Hogyha esetleg valaki nem ismeri, vagy nem látta még, én se láttam még ilyet élőbe. Ezt magadra lehet elvileg egy klipszel csatolni, és akkor hordozod magaddal mindenhova. Akkor tovább. Tiszteljük erre a cuccodra. De felsőrebben van még egy jó láthatósági sapka. Ó, az nem rossz. Ez jól jön Köszi. nyár este is. Szintén Egy maszk, tehát símaszk, ez is ugye segít, balaklava, egy taktikai kesztyű. Taktikai kesztyű, nem olyan, mint az enyém. Ó, ez viszont rendben van. Majd erről is linket, Laci, légy szíves, mert ez jó néz ki, és biztos másnak is tetszik. Felpróbálhatom? Igen, Köszönöm. igen. Megesznek a legyek. Egy térképtartó. Most mondjuk nincs benne térkép, de vízálló tokban lehet tartani, elég praktikusan. Aha. Ez nagyon jó. Most nem nyitom szét. És itt ez ki ne essen, ez micsoda? Egy világító rúd, világító igen. stick, igen. A térképre, hogy Laci megemlítette, szintén elfelejtettem, ott nálam bent van egy ilyen autós Magyarország térkép. Térképből érdemes azért készülni arra a területre, ahova az úgynevezett menekülés fog vonatkozni, és onnan részletesebb, inkább ilyen turista jellegű, vagy akár katonai térképeket megszerezni, mert az életmentő tud lenni egy jó térkép. Fú, a vakarózás tényleg bocs, de rengetegen vannak. Na, igen. Itt van egy kis nejlomba Gyertya? gyertya, Azt a miket nem kitalálsz, tök jó. az Meg a mindenre is jó. sticker. És melegítő párnák. Én azt kitettem otthon, mert az inkább a téli. Igen, inkább a téli. De nem Benne maradt, meg világító rudak itt is még. Víztartózsák, vagy camelback-nek hívhatjuk. Tartály. Hozzá víztisztító. Ez a fizikai víztisztító. Igen, ez is, ami neked van, igen, hasonló. Egy összecsukható kis tűzhely. Aha, egy hobókályha. Egy hobókályha-szerű. És akkor itt, igen, itt akkor van még egy pénztárca iratokkal. Ezt kifelejtettem. Egy pendrive, amin a személyes adatok ez nagyon fontos másolata az igazolványoknak, útlevélnek. Azért látszik, hogy mennyivel próbb vagy ebbe a dologban, mint én. A fontosabb fényképek, igen, emlékek. Igen. Ez tök jó dolog. Ezeket én simán elfelejtem az ilyet, de most már én is be fogom rakni majd. Nagy zsebet nézve. De jó, van nálad egy sör, de hát az csak egy flow water lesz, jó? Egy széldzseki, nem árt, ha vízálló is. Igen. És akkor itt van az élelmiszer csomag. Aha. Kis vészhelyzeti víz. Egy Coca-Cola. Az a német koffeinos étcsoki, igen, eléggé fölpörget. A varagút.hu-n lehet szerezni ilyet, én onnét rendeltem, de biztos, hogy máshol is van. Ilyet én is fogok venni, nagyon jó. Kis pisztácia. Igen, ez látszik, szárított hús. Jó, felkészült vagy ebbe is, nagyon jó. Jerky. Az micsoda. És az adventure menüket szoktam fogyasztani. Decathlon, ezek. Honnan van ez? Decathlonban is van. Jó, az ilyen majdnem egy kutyatáp, ez igen. Nem dehidratált. Ez nem dehidratált. Ezt meg kell melegíteni. Az igen. Az kicsit nehezebb, mint a dehidratált, de persze. Talán kevesebb. Igen, kevesebb a nyűg vele. És ebből van több is. Az is valami ilyen? Ugyanaz, csak 2 csomag van benne. És ezt hol szerzett be? Decathlonból szereztem be, vagy netről. És ez rendesen survival food, ez nem ilyen túrafaja, ez túlélő csomag? Igen, ez egy olyas, mint egy emere. 2 ételes. Közben, jó? És van benne önmelegítő palack, vagy tasak hát is. Gyakorlatilag, mint az emere csomag. Hát lényegében igen. Nagyon jó. Ezeket kóstoltam, egészen házias ízűek. Mennyi egy ilyen csomag?
4000-5000 forint körül. Nem is annyira durva, mint hogyha... Ó, köszi, hogy mondtad, ez nagyon tetszik. És ebből még van. Én nem tudom, hogy ilyen van a Decathlonban egyáltalán. És az önmelegítő tasakok, ebben több van még. Ja, hogy ez kimondottan ehhez a kajacsomaghoz külön is lehet. Önmelegítő tasak. Igen. Tehát ugyanúgy, mint a Hát ebben hogy vizet öntesz bele? Ebben benne van eleve, igen. De ezekhez tudsz még venni. És akkor annyi, hogy ezt kinyitod, belöntöd a vizet, és belerakod azt a cuccot a zsákba, és megmelegíti. Így van. Fölforralja a vizet, az a kémiai reakció. Aha. Jó. Ez ugyanaz végül is, mint az MRR-ben van. Igen. Nagyon jó. Az, már bemutatott adok majd ahhoz a videóhoz. Azt most ne is menjünk bele részleteibe. Azt most nem is megyünk bele, de... valami plusz, amit azóta... Hát egy fúvókát beszereztem én is. Amúgy minden ugyanaz. Nagyjából igen. Meg fogom linkbe ezt a videót majd mutatni, és akkor megnézhetitek, ami erről szól. Nekem is egy ilyen kis kártya. Van még egy kis emergency bivy, egy mini fóliahálózsák szerűség. És vízálló tasakban száraz ruhák, egy váltásruha. És ugyanolyan tasak, mint az enyém. Hát nem tudom eldönteni, Laci, hogy a Temu a jobb, vagy az AliExpress ebből a szempontból. Te neked mind a kettőben van. Nekem is van, de ilyeneket még a Temuról nem rendeltem, inkább csak ilyen kis kerti világító bizbaszokat, de én szerintem mind a kettőnek van létjogosultsága, igaz? Van, igen. Egy egész olcsók, ugye, nyilván vannak profibbak is, 10-szeres áron. De szerintem pont erre, hogy ilyen gazdaságos cuccokat az ember összerakjon, erre tökéletesek ezek a kínai csomagküldők. Hát szerintem igen. Én is meg vagyok elégedve velük. És akkor maradt még egy kis törölköző, ami Gábornak igen, is van, csak tobban volt, ugyanaz. Ez meg egy hűtőkendő. Igazából. De azt még be kell vizezni, úgy hűt? Vagy ez... Igen, párolgással. Ennyi. Oké. Lényegében ennyi. Ez tetszett a legjobban a Laci csomagjából. Ilyet egyszer adott valaki nekem egy túrán, beleolvadt a zsebembe, mert beraktam a maradékát, de valami mocsok finom, ilyen nagyon sűrű csoki. Állítólag ez valami ugyanolyan recept alapján készül, mint amit még a németek a második világháborúban gyártottak, jó gondolom? Vagy? Állítólag igen. Igen. Nyugodtan bombázzatok kérdésekkel, meg hozzászólásokkal, beülök már úgy, mint egy normális ember lennék, meg várjál, visszacsorolom a mikrofonomat. Köszönjük, Laci, köszönöm szépen a bemutatódat. Igen, még így jatáskodok ilyen mikrofoncserével, mert még nem rendeltem vendégmikrofont, de tervezem, hogy lesznek ilyen is ezt hasonló videók, és ahhoz hamarosan lesz majd egy ilyen kiegészítő mikrofonom is. Szóval a lényeg végül is az benne, hogy bombázatok kérdésekkel, hozzászólásokkal, javaslatokkal, nyugodtan lehet dicsérni, lehet fikázni, amit tetszik, meg nyugodtan, hogy legyen az, hogy mi kellene még, hogyan lehetne még praktikusabbá tenni, ki mit tenne bele, ki mit venne ki belőle. Úgyhogy köszönjük szépen, hogy velünk tartottatok, és igény szerint, meg saját igényem szerint is fogok még ilyen tartalmakat csinálni, és megyünk a felkészülés felé. Amit még elfelejtettünk, Laci, a 72 órás vészhelyzeti kajacsomag, amit az EU-s tagállamok javasolnak a polgáraiknak. Neked már van otthon bekészítve ilyen? Hány napra való ételtartalékod van otthon? Hát ugye nagyjából ez van, ez a táska, plusz még vannak konzervek otthon. De ha nem kell menned otthonról, ott azért kihúzod egy hétig, hogyha arról van szó, gondolom. Szerintem igen. Vízed is van, meg minden az ilyesmi. Is van, igen. Nekünk is gyakorlatilag a Spice-ba be van úgy készítve minden, hogy 72 órát kimozdulás nélkül simán lehúzunk Gabival, de tervezem arról is majd konkrétabb videót csinálni, illetve tételesen, kalóriaadatokkal fogok majd egy erről szóló témát jobban kivesézni. Én javaslom egyébként ebbe gondolkozni mindenkinek, és megkezdeni a felkészülést ilyen lehetőségekre. Nem feltétlen világvégére kell gondolni, elég tényleg egy ilyen
ellátási lánc megszakadása bármi miatt egy kis időre, vagy csak hogyha tényleg bezáródsz a saját házadba, akár egy téli időjárási helyzet miatt. Na, jó van, ezt nem is fokozom tovább. Köszönjük szépen még egyszer, hogy velünk tartottatok, és találkozunk a következő videóban. Iratkozzatok fel, és lájkoljatok meg, kommenteljetek. Köszönöm szépen, sziasztok! Sziasztok!